De lett második is. Illetve az EGRI versenyt volt versenyben megnyerte. Nagy tapsa verseny. Viktor, ezek után segítenétek majd egy kicsit, hogyha felemelem a kezemet, mondjátok légy szíves azt, hogy ezt is el. Próbáljunk egyet, jó? Ezt is el! A végén azt csak ne felejtsétek el. Tudod, én mindent elhiszek. Elhiszem, hogy élek, pedig lélekben már rég halott vagyok. Elhiszem, hogy még lehetek valaki, s arra, amit tettem, emlékeznek majd, és nyomot hagyok. Elhiszem, hogy most minden hatásvadász szójáték nélkül átadhatom nektek a szövegem, hogy a Szex és New York óta minden nő gyantáztat. Frankón elhiszem, öregem. Elhiszem, ha az van kiírva, hogy a sajtburgerben sajt van. Én elhiszem, de ha az ATV-n Kálmán Olga tényleg nem magától teszi fel azokat az idióta kérdéseket, akkor nagyon nagy baj van. Azt is elhiszem, hogy a csöves a búzán valóban kajára és a kutyájának féreghajtóra kéreget. Nem azért, mert választások lesznek, de jövőre komolyan, most már tényleg emelik a béreket. Elhiszem, hogy Orbán Viktornak mindent elhihetek, és hogy 10 millió bajtársammal a kormány helyett minden balhét elvihetek. Elhiszem, hogy itthon nem idegenként kezelnek, és komolyan, hogy határon túl, határtalanul otthon lehetek, hogy Magyarország jobban teljesít, szerinted nem hiszem el? Vagy hogy a gazdag részre 14-ben a 4-es metró nem vihet el? Azt is elhiszem Orbánnak, hogy sör alátét méretű lesz mindenki adóbevallása. Képzeld még azt is, hogy anyának januártól biztosan lesz állása. Tudod, én mindent elhiszek. Elhiszem, hogy Said a címvédő, és Simon Marci a Slam Színház Rómeója. Elhiszem, hogy a Slam Poetry Budapest Klub a kulturális nagyhatalom. Elhiszem, hogy Zsófi a kemény, meg hogy Atlasz bírja, de már kurvára leszarom. Elhiszem, hogy a Slam Poetry Miskolc tagjai senkik, és mi következmény nélkül le lehetünk fikázva, de oda tettük az országoson, bassza meg. Gondoljatok csak Bayer Mátéra és Hikára. Elhiszem, hogy ez, amit csinálunk, nem csak Miskolcon vert anyát, ja is azt is, hogy Adinak a Párizsban járt az őszében, az ősz az egyénben felrémlett rút halál közelségének és elkerülhetetlenségének a rettenete, és az irodalomért tenni akaró lírai én utolsó reménye anyát. De most miért hinném el ennek a bolond ősznek, hogy tavasz van? Elhiszem két diploma után is, hogy rajtam hullámzó szár jót tesz a nyakamnak. Te is elhiheted. Sajnos ma már szerelmes lirában is lehet áradozni a faszról. Hidd már el, hogy az erdős vezetéknévhez a virág az, ami a legjobban passzol. Tudod, én mindent elhiszek, hogy nem csak álom marad, s mindenki elérheti a vágyait. Hogy a jövőben nem fogunk minden cselekedetünkkel egymásnak ártani. Ezt is el! Hogy rendben van a családi háttere annak a lánynak, aki fetrengett tegnap a Millerben félig ájultan. Ezt is el! Hogy apám nem hagyja el anyámat, s nem költözik el, míg a gyerekek le nem érettségiznek májusban. Ezt is el! Tudom, ezek a dolgok több sebből véreznek, de én már azt is elhiszem, amit csak kérdeznek. Ezt is el! Köszönöm szépen!